kettő. Na, én is szeretettel köszöntök mindenkit. Az a rossz hírem van, hogy félbe kell szakítanom az ünnepséget, mert biztosan sokan hallották azt, hogy egy besurranó néven emlegetett személy besurrant az iskolánkba, és különféle értékes tárgyakat vitt el az öltözőből, viszont a jó hír az, hogy valaki látta. Tehát van egy szemtanúnk, és én most ide hívtam ezt a szemtanút, hogy mondja el nekünk, hogy hogy nézett ki, és az ő személyleírása alapján lehet, hogy kiderül, és valaki felismeri, hogy ki volt ő igazából. Tehát köszöntsék szeretettel szemtanunkat! Azt mondja, hogy ön látta ezt az előbb emlegetett személyt. Láttam, igen. És hogy nézett ki? Hát jó nézett ki, de annyira nem, de jó nézett ki. De úgy értem, hogy milyen volt a haja, a szeme, az arca. A haja érdekes volt, mert szőke volt, vagy barna. Volt benne fekete. Összefoglalom, szőkésbarna fekete volt, és kopasz tincsekkel. Tehát melírozott. Nem melírozott, a zárat babrálta. De úgy értem, hogy a haja melírozott volt-e. Azt nem tudom, én nem értek a női dolgot. Mindegy, magas volt? Nem, amikor gugolt, alacsony volt. Tehát amikor babrálta a zárat, alacsony volt, mikor felállt, kicsit magasabb volt. Nekem így eddig ért, ülve. Jó, akkor menjünk tovább. Menjünk tovább. Hová menjünk? Mondta, menjünk tovább. Én nem, úgy értem, elméletben menjünk tovább. Az arcát látta? Hát láttam. Kérem egy arcról, például magáról is, hát vagy jót, vagy semmit. Milyen volt az alakja az arcának? Micsodája? Az alakja. Az alakja, ovális alakú volt. Hát ilyen tojás alakú? Nem, ovális. Az egyik vége keskeny, a másik szélesebb. Nem, többféle volt. Nem az a parasztök, mint a magány, hanem úrítök. Bajusza vagy szakálla volt? Volt egy ideig, de mennyasszonyom azt mondta, szúr, aztán... Gyanúsítottat kérdeztem. A gyanúsított olyan volt, mint a frissen borotválkozott volna, pedig nem. Mert ha igen, láttam volna, nem volt se borotva, se hab, se víz. Meg láttam, volt frissen borotválkozik, a fürdésben. Valami különös ismertető jele csak volt. Az egyik keze hiányzott, az egyik. Tehát félkarú volt. Azt nem mondtam, csak az egyik keze nem látszott neki, úgy állt, hogy nem volt neki keze. De az, hogy nem látta maga a félkarját, ez nem azt jelenti, hogy félkarú volt. Nem, hát lehetett 3 keze is neki. És egyszer mindig egy kezét láttam neki. Na jó, én úgy érzem, nem haladtunk tovább ebben az ügyben. Nem. De ő nagyon szépen rajzol, és készített egy fantomképet, úgyhogy ezt most meg is mutatom. Nagyon és ha valaki az alapján felismeri, akkor kiabáljon. Ő írta.